Sziasztok! Ma itt vagyunk egy újabb Clash Royale-os videóban, és ebben a videóban itt van velem Bennett. Sziasztok! És ebben a videóban 1v1-ezni fogunk, és akinek hamarabb meg lesz a 3 nyereség, az fog nyerni. És 1-től 7-es arénáig lehet decket megcsinálni, csak az én kedvemért, mert ugye még én béna vagyok, mondjuk egy kicsit játszogattam, mert ugye az előző videóban még aréna 5-ben voltam, és szerintem egész jól fejlődtem egy kicsit. Megnézzük a shopot, nem fogok semmit venni. Megnézem, hogy milyen imótok vannak benne. Ez a goblinos, amit csak. Na, Bennett, meg vagy a deckeddel? Én már elég, aha. Oké, akkor én szerintem küldök egy friend requestet. Jó, akkor már elküldted. Na, nézzük meg az első. Aki be akar lépni, az a neve nagy B-vel egybe, BD. Egész jó klub. Szerintem megéri belépni. Persze a Barbarian meg is fedi. Ez a mocsok. Anyukádat. Odaadom a De mi nekem a Royal Ghost az nem is Arena 7-es? De. Nem. És az volt, hogy Arena 1-től 7-ig mondta. Kezdjük ott, hogy a Royal Ghost az nem Arena 7-es. Jó, kezdjük ott, hogy te mondtad, hogy Arena 1-től Arena 7-ig mehetünk. De a Royal Ghost... Bro, mindegy. Te mondtad! Te az agy. Nem tudom, hogy mi van veled. Szerintem ezt elvetettem, de még bármi lehet belőle. Mert még nekem is azt szedte le. Gyerek. Az meg felkapcsolja. Neked miért ilyen a bézed, vagy miért tekom a decked maga időként elvered? Nem tudom, hát ezt kaptam a G mellé. A Pest Royal mellé. Most nem tudom, hogy mit csináljak. Ja, hát igen, a Bennett az ilyen pay to win gyerek. Mondtam, hogy most a streamnapomra kaptam már. Ugyanaz. Van Hypercharge, van Evolution. Hypercharge? Miért nem az? Nem. Evolution. Tudom. Evolution? Hát közül. De nem mondtam, hogy Evolution. Ja. Perfect placement! Oh, yeah! Kap. Mini PK-ról le vagy téve. Akinek tetszik a videó, az ugyanúgy iratkozzon fel, lájkolja be a videót, mert nekem az nagyon nagy segítség lenne. Kére feliratkozó. Nagyon. És ahogy mondtam már, ugyanúgy Bennettel lesznek videók. Az a baj, hogy annyi HP-ja van, nagyon kevés HP-ja van az izének. 10 másodperc! Meg kell ölni. Jó! Psych! It's a wrong number. Jó, Bennett nyerte ezt a kört. Good volt. Valamint ilyen volt. Szerintem ezt adom, mert sokkal jobb volt. Megmutatom az izénket a van benne 14 játékos van benne. Én a 9. vagyok. És mondtam, ez itt a neve. B. Nyugodtan be. Ez csak segítés annak. Jaj, de szeretem a tízgolyót. Nagyon puszíják a Royal Hogjaim a deckedet.
Az? Valen. Na de... Meg foglak ülni. Érted? In your dreams, little bro. Tudod, magyarul beszélj. Okay. Magyar vagy testvér. Nem amerikaiak vagyunk. Chill, bro. Még egy angol szó. Amerikai. Bambuklat kilőlek a levegőbe. Királyi sertések! De nem már! Csak a sertéseid! Sertéscombok. De vicces. Annyira vicces volt. Mi a takam, az Michael Jordan? Nagyon lettem. De vidd ma onnan a szoros fográjderedet. Kilövöm a világűrbe a tűzgolyómmal. Jó, 2-szeres elixir. Most kell megfogni. Most kell megölni a gyereket. Az mennyire? Pekka. Jó anyádat. Az mi? Az Revolution-os. Mi az a Revolution-os izéd? Az a lényege, hogy amikor... Tehát amikor... Van az ez a pajosos gyerek, tudod? Nem. És az ameddig meg nem hal, az addig életben tartja izékat. Tuszlikat. Királyi szertések. Bye-bye. Jó van, ezt is megnyert. Így hamar vége lesz a videónak. De még ami után megnyerted, utána még megyek egy 2 szimakört, hogy ne csak egy v1 legyen a videóba. Küldöttem egy friend requestet. Magad már rá. Hogy nekik akartam változtatni. GG. Azaz sertés combok. Na, ezt vedd le. Ez most komoly. Valami bedobott a pofámba a telefonom. Ne, serti! Az! Csak a sertés comb. Mint csak a Skeleton Army. Várd. Annyi a pekna. Azaz Pekka. Azt megölöd. Akkor is. Az nem sebzi. De nem áll! Kergeti a sertéseket. Mi? Mi az a sertés? Ez hadsereg. Királyi sertések. Szia! Oh. Az jó volt nézni. Kap be. Kap be. Kap be. Bro! Változtat fel. Aha, feladom. De jó. Benne vagyok. Na jó vagy. Ezt lehet, hogy elvesztem. Lehet. Mi?
Lehet, hogy elvesztem. Azt mondtam. Remélem is. Egy pár ütéssel tetted. És utána már csak meg kell tartani. Jó, az egy hit. Mit már én azt a tüzelőszarodat? Jó, menj! Baby Draghi! No! Ne! Sertés királyok! Kérem, ne! Nem áll! Ja! Na, Azaz! Micsoda win! hát nem kellett volna kivenni a húzóikat. 2-1. Szerintem most rakok egy új dolgot az izémbe, deckembe. Azt Witchet kiveszem. És belerakom azt a gonosz embert. Shut up, dude. Na, küldtem. Ne. Várjál. Fogadd el. Küldtem. Neked megvan az Inferno Dragon? Nincs. Akkor jó, akkor... ezt nem tudom, mert nem raktam be eddig a deckembe. Mit? Dark Goblin. Szerintem olyanom nincs. Oh. Na jó! Kopis. Ez van. Na. Nem áll. Az Royal, hát magok. Royal csirkefalatok. Főleg, hogy sertés. De ilyen nem nincs. Csalt. De Bennett nem illik csalni. Oké, azt a meccset, hogy akkor is Nem, akkor kettőjüket ne hagyjad, mert akkor 2-2 lesz. És akkor Bambaklat. Jó. Ennek a piacom az legalább 13-as, nem áll. Jó. Dargubin. Jó, semmit nem ér. Jó. Jó. Amúgy neked... Ja, nem. Gvárd simán leszedi a te kis pettába. És ezt nagyon szerettem volna lerakni. Nagyon jó. Ezt amúgy sem fogom megnyerni, én úgy érzem. Yeah! I'm a Kiki. I'm a chicken baby. Hi! I'm a chicken baby. Ez az? Leütöm. Jó van, megnyerted. Kapd be. De ez nem ér, mert nekem nincsen Dargubin, tehát nem ér ez a meccs. De ér. Ja, jó, akkor jó. Köszi. Megadom. Brr. Csak azért, mert egy rendelősnek vagyok. Amúgy nem adnám meg. Azért mondom, ne add meg. Én már nem is támadok, amúgy de támadok. Egy Royal Csirke Master Goodot leraktam. Master Good.
Jó, akkor Na te jó, most nyerted mit meg, játszunk? gratulálok. Gratulálok. Köszönöm. Most megyünk egy rendes De igazából meccsre. ez nem egy... Jaj, de jó. Oh my god, milyen háttere van ennek a gyereknek. Royal Hug. Baby Dragon. Mert a Royal Hogsot upgrade volt. De nem tudom. Nincs már rá pointom. Gonosz ember. Hát most Te most spectators? szerinted? Nem tudom, azért kérdezem. Ó. Ne! Te mocskos csutka fejű! Hát most annak sok értelme volt. Hát, inkább, hogy most. Mondjuk. Mit mondjunk? Az. Így, hogyha most azt nem rakta volna le. Tökéletes meccs. Csak letette. Hát az a baj. Ezzel csak az a baj. Nem, most mindjárt jövök. Apa? Mm. De már. Jó. Anyád nem ölheti meg. Azaz menjetek, guárdok leszedik. Segídjeim, a csicskáim leszették, azaz lehet, hogy ez okozta a nyereség. Ez okozza a nyereségemet. Ipi! A kis guárdok cukik. Hogy sebez annyit az a szar? Viszont ide nem jössz. Ezt nem akartam. Menned kell? Miért írsz? Beakadt a lemez, vagy mi? Lenémultál? 4-es. Wilshard. What the fuck? Az. Srácok, szerintem ennyi volt a mai videóban, de nem tudom, mi történt. Elkezdett egyszer csak így írogatni. Remélem, hogy tetszett a videó, ha tetszett, iratkozzatok fel. Köszönöm, hogy itt voltatok. Sziasztok!